Megérkezett az iOS 27 5. bétája, és ezen a ponton már azt vártam, hogy az Apple csak hibákat javít, és nagyjából kész. Ehhez képest a Beta 5-ben meglepően sok apró változás érkezett. Új ikonok, változott a keresés, tovább csiszolták a Liquid Glass designt, a Siri is kapott egy kisebb fejlesztést, és közben egyre több helyen érezni azt, hogy az iOS 27 lassan tényleg kezd végleges operációs rendszernek érződni. És szerintem most sokkal fontosabb ez, mint bármelyik másik konkrét funkció. Ez az a line-up, ami érkezik az Apollo tokokhoz. Van az Apollo Air 2, ami egy átlátszó ultra prémium tok. Ez a tok, ez az Apollo Armor 2. Ez egy elképesztően erős, robosztus tok, kameravédővel és különböző színekkel, teljesen újra gondolva, kameragombbal, maximális védelemmel a telefonodnak. Hát ez a következő. Ez gyakorlatilag egy Apollo Armor és egy Axis egyben, ez az új Apollo Atlas. És van egy ilyen kihajtható rész benne. Ez a kettő tok hamarosan érkezik az iPhoneMagyarország.hu-ra, úgyhogy mindenféleképpen figyeljétek, különböző színekben lesz elérhető, nehogy lemaradjatok, és amikor megjelenik, használjátok az Apple Pie kódot, mert ezekre a tokokra 20% kedvezményt kaptok, majd még a bevezető árból is. Augusztus 10-én kiadta az Apple az iOS 27 Developer Beta 5-öt. Hogy megyünk a beállításokba rámegyünk az általánosra, itt az About-ra, és itt az iOS verzióra, akkor látjátok, hogy 24A5408D. A D az azt jelenti, hogy közeledünk már a végéhez, és gyakorlatilag, ugye mivel augusztusban járunk már, így körülbelül egy nagyon-nagyon maximum másfél hónap van, míg megérkezik a teljes végleges verziója az iOS 27-nek. És azt kell, hogy mondjam, nem volt még ilyen jó béta a kezemben. Ez az operációs rendszer, az egyik leggyorsabb operációs rendszer, amit használtam, az egyik legresponsívabb, az egyik legjobban csiszolt már a béták alatt is, a legkevésbé rontotta az akkumulátoromat, és minden teljes mértékben rendben van ezzel az oprendszerrel. Úgyhogy nézzük meg, hogy mik azok, amik változtak a Beta 5-ben. Apróságok. Új ikon. Az új Safari ikon van, hogyha látjátok az előzőhöz, ide felrakok egy képet nektek, hogy milyen volt az előző verzió, és milyen az új verzió. Tehát új Safari ikon van, aztán van egy új Preview ikon, az Apple Remote-nak is van egy új ikonja, illetve a beállítások ikon is egy picikét változott. Ezen kívül ráncfelvarrás történt az alkalmazásokban, sok helyen lehet érezni azt, hogy az üveg hatás az még üvegebb, leginkább a zenében mondják ezt, akik nézegetik, és ugye bemegyünk ide a zenébe, mondjuk a library-be, itt eléggé lehet látni, hogy mennyire ilyen üveg hatása van ennek a menünek itt alul, ami eddig nem így volt. Persze természetesen a 27-ben, az iOS 27-ben van egy olyan opciónk, hogyha nem szeretnétek semmiféleképpen az üveget, akkor annyi a dolgotok, hogy bejöttek ide a megjelenésbe, és a megjelenésben van ez az új funkció, ahol állítani tudjátok, hogy milyen legyen az üveghatás, kevésbé, vagy inkább több üveghatása legyen. Ezek persze nem azok a változások, ami miatt bárki is rohanni fog telepíteni a bétát. Viszont érdekes látni, hogy az Apple még mindig nem tekinti teljesen véglegesnek, vagy teljesen késznek ezt az új dizájnnyelvet. És szerintem ez jól mutatja, hogy az iOS 27 egyik legfontosabb története az, hogy tavaly az Apple nagyon gyorsan kitolta számunkra ezt a Liquid üveget. Most pedig, minthogyha egy egész éven keresztül próbálnák kitalálni, hogy hogyan lehet ebből egy tényleg használható felületet csinálni. Mert az, hogy az operációs rendszered jól néz ki, az egy dolog. De közben az ikonokat fel kell ismerni, a szövegeket el kell tudni olvasni, és 5 perc után sem szabad belefáradni a szemnek, és szerintem az iOS 27 pontosan ezt csinálja most számunkra, és ez történik szépen a háttérben. Ugye ezt a Liquid üveget folyamatosan finomítja az Apple a háttérben, és nem egy óriási Beta 5 funkcióról beszélünk, hanem inkább arról, hogy összehasonlítva az első bétával sok helyen tisztább, kiforrottabb az egész. A Control Center olvasható, a betűk olvashatóak, hogyha bemegyünk mondjuk az óra alkalmazásba. Itt is látjátok, hogy most a Beta 5-ben történnek változások, sokkal vastagabbak lettek a számok, egyszerűbben olvashatóbb, és gyakorlatilag szerintem szebb. Na most, van egy új beállítás, hogy bemegyünk szépen a beállításokba, és itt rámegyünk a keresésre, akkor a keresésben most már be tudjuk állítani azt,
hogy hány alkalmazást javasoljon számunkra. Ez ugye azt jelenti, hogy amikor itt lehúzzuk a keresést, akkor hány alkalmazás jelenjen meg. Emellett, hogy akár ne is jelenjen meg, azt is lehet. Lehet shortcutokat kibekapcsolni, tehát ez egy új funkció a Beta 5-ben. Ez első megtekintésre apróságnak hangzik, de nekem nagyon tetszik ez az irány, mert az Apple az utóbbi években egyre több mindent próbál automatikusan kitalálni helyettünk. Biztos, hogy ezt az appot szeretnéd, biztos, ezt akarod keresni, biztos, ez a shortcut kell. És ahogy látom, ez egészen jól működik. De megadja nekünk a lehetőséget, hogy bármikor ki tudjuk kapcsolni. Ami egy eléggé ilyen Android vibe, ami nekem szimpatikus, mert eddig nem volt olyan opció, hogy én mondjam meg, hogy mit mutat nekem a telefonom. Na most, ami Magyarországot nem érinti semmilyen téren, de azért bemutatom nektek, az a Siri AI. Hogyha bemegyünk a Siribe, és a Siriben rámegyünk a hangra, akkor látjátok, hogy most már majdhogy nem az összes amerikai verzióban lehet állítani azt, hogy milyen sebességgel beszéljen és mennyire legyen kifejező a Siri számunkra. Úgyhogy lehet válogatni a hangok között, most lehallgatom a telefonomat, hogy ne zavarjon be. Van amerikai, ausztrál, az ausztrálban még nem lehet állítani, az angolban lehet állítani, úgyhogy ez teljes mértékben rendben van, illetve van még egy-kettő másik, amiket szintén lehet állítani. Tehát a kifejező képessége a Sirinek az most már állítható, hogyha már az új Apple intelligenciát és az új Apple Sirit használod. És olyan apróságok, hogyha rácsatlakozunk a Wi-Fi-re, kitörölte az Apple a Beta 4-ből azt a funkciót, hogy egyszerre láttuk, hogy milyen hálózaton vagyunk, hogy 5G hálózaton vagyunk, 4G hálózaton vagyunk, és hogy Wi-Fi-n vagyunk, most már csak egyet látunk. Tehát most visszatért arra, hogy ha Wi-Fi-n vagyunk, akkor csak a Wi-Fi-t mutatja számunkra. Na most, leteszteltem Geekbench-en az iOS 27 Beta 5-öt, és ha megnézzük a Geekbench számokat, akkor az alábbi értékek jönnek. Tehát a CPU teszt esetében 3875, 9960, és észrevettem, hogy elég régen csináltam Geekbench tesztet, de hogy látjátok, februárhoz képest, vagy iOS 26-hoz képest milyen durva javulást értünk el. Tehát ez mindenféleképpen nagyon jó. Az operációs rendszer tényleg nagyon gyorsnak érződik, és minden nagyon pörög rajta. Az akkuidő az iOS 27 Beta 4-jel nem volt a legjobb, tehát egy kicsit szarabb volt, mint a Beta 3 esetében. Most a Beta 5 esetében nem töltöttem a tegnap este folyamán, használgattam a telefont a ma reggel folyamán, megnézitek, itt van a használatom tegnaptól, és valahogy így alakul, tehát 1 óra 18, de nem volt 100%-on a telefon. Mindenféleképpen fogok nektek adni infót arról, hogy milyen fajta vagy milyen az aksi idő. Instagramon kövessetek engem, és ott majd mondom nektek a Beta 5-öt. Hogyha szeretnétek frissíteni, szerintem ez a Beta 5 már egy annyira stabil verzió, hogy erre nyugodtan tudom ajánlani nektek azt, hogy frissítsetek. Persze, hogyha szeretnél várni a végleges verzióra, akkor már nem kell sokat várni, ugyanis szeptemberben érkezik ez számunkra. Addig is szerintem még lesz 1-2 béta, szerintem az Apple most már rámegy arra, hogy hetente érkezik számunkra egy új béta, valószínűleg augusztus végén, szeptember elején érkezik egy RC verzió, és utána meg elkezdünk beszélgetni az iOS 27.1 Beta 1-ről, ami akkor fog történni, amikor megjelentek már az új iPhone-ok, és az iOS 27 kijött az új iPhone-okon. Úgyhogy fiúk és lányok, ez az iOS 27 Beta 5, kíváncsi vagyok, hogy mit gondoltok, ott van lent a komment szekció, és ne felejtsétek el, hogyha szeretnétek a menő új Apollo Armor 2 tokot, akkor figyeljétek az iPhone-magyarország.hu-t, mert hamarosan elérhető lesz ez a tok, mellette az Apollo Atlas, Apollo Air és a különleges tokkal, az Apollo Art-tal.